Délutánra egy kis esőt mondtak, úgyhogy nincsen sok idő most pecázni, de reméljük, hogy egy pörgős kis metódpeca lesz. 330-as botot hoztam magammal, biztos tudjátok, vagy már mondtam, nekem a metódpeca az inkább ez a pörgős, rövidtávú, intenzív horgászat, és amikor kiválós, nagyobb testű halak horgászatára vágyom, akkor jön a másik felszerelés, és reméljük, hogy a halak kapókedvüknél lesznek, bár olyan szép idő van mindig, mikor dolgozok, és mikor szabadnapos vagyok, akkor mindig bejön a hideg front. Most tavasszal a felmelegedésbe nem feltétlen tesz jót egy lehűlés,